Szevasztok! Ez itt Petya 5 Channel, lesznek reakció videóim, azt nem tudom, hogy még milyenek. Lesz OMSI 2-es gameplay is, TS-en is fent leszek minden bizonyára, utána két barátommal is fogok ma gameplay csinálni, megpróbálok, utána még lesz MTA gameplay, Need for Speed gameplay, World What is lesz, ha minden igaz, BF az mindenféleképpen lesz. Metéről nem vagyok biztos, hogy benne lesz, de Game Mode arról biztos lesz. De ennyit a csatorna előzeteséről. Ma lesz gameplay. Szevasztok!